Amikor bele fogok halni ebbe a végtelen szerelembe, akkor már késő lesz megmenteni engem. De rózsát még hozhatsz a síromra. Néhány. Azt írd majd a sírkövemre. Elvitte őt a szerelem. Ha viccelsz, akkor legalább nincs olyan rossz kedved. És mi lesz, ha a vicc valósággá válik? Mi lesz, ha meghalok, mielőtt újra veled lehetek? Te mondtál le rólunk, nem én. Nem törne össze a szíved, ha elmennék anélkül, hogy látnál? A szerelem beszél belőlem, nem az ital. Tudunk beszélni később? Nem tudunk. Napról napra egyre jobban szeretlek, Kemal.